Szóljon neki. Igenis. A kasznár úr akar magával beszélni. Csak együtt. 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 Társak zengje, ajkunk a munkabús, el szent alát. A gazdagoknak van hazájuk, ők a fogság földjén. Hívőkre palotájuk, melyben Jogot a népnek. Jogot a népnek. Akarok magukkal beszélni. Tisztelt elvtársak! Magyarország legutóbbi mozgalmait én is a legnagyobb érdeklődéssel követtem. Magyarországon, mint másutt is, a tőke az egész nemzeti termelést a hatalmába keríti. Nem csak új ipart teremt, hanem a földművelést is aláveti magának, átalakítja ősrégi eljárását, tönkreteszi a független földművelést. Megengedik, hogy közel jöjjek önökhöz? A Szeretném hallani, mit nagy olvasnak. földbirtokosok, kapitalista bérlők kis csoportjává és vagyontalan proletárok tömegére választja szét. Ezt a kapitalisztikus forradalmat egyszer át kell élnünk. Kimondhatatlan szenvedést jelent a nép nagy zömére, de egyedül ez alkot olyan állapotokat is, melyek lehetővé tesznek egy új társadalmi rendszert. Megteremti azokat a férfiakat és asszonyokat, akiknek lesz erejük és akaratuk ezen újabb, jobb társadalmi rendet megvalósítani. Őszinte üdvözlettel, Friedrich Engels. Értettek maguk ebből valamit? Én értettem. Jól értettem. Maguk értettek ebből valamit? Adja ide, hadd nézzem meg. Vitatkozni akarok magukkal.